Hallottad-e már azt a mondást, hogy amit eszel, azzá leszel? Lássuk akkor, hogy milyen finomságokat is etetnek fel velünk. Az ételekben engedélyezett adalékokat 5 csoportba sorolják: színezőanyagok, tartósítószerek, antioxidánsok, emulgálószerek, stabilizálószerek. Színezőanyagok. Szerepük sokszor annyi, hogy velük az áru természetesebb, frissebb színűnek tűnik, többnyire szerves molekulák. Tartósítószerek. Azért használják őket, hogy az élelmiszerek szavatossági idejét meghosszabbíthassák. Antioxidánsok. Az ételek, anyagok frissen tartásában működnek közre. Antioxidánsok gátolják például a zsírok, olajok avasodását. Ilyen például a citromsav, E330. A káros oxidánsok ellen is hatásosak, többnyire szerves molekulák. Emulgálószerek. Felhasználásukkal nő a tészták gépi megmunkálhatósága, könnyebb a megfelelő szemcsészség, a habosság vagy a krémszerűség beállítása. Ezzel együtt alapanyag is megtakarítható, hiszen így az anyagba több víz vagy levegő keverhető. Stabilizátorok. Az élelem fizikai, kémiai állapotát őrzik meg általuk. Etetnek velünk még sűrítőanyagokat, zselésítőszereket és egyéb vegyszereket, például ízfokozókat, habzásgátlókat. Ismét a harcosok klubjából egy idevágó jelenet. Akit felhívhat, uram? Milyen kínos. Egy rakás ízesítőszer, de semmi kaja. Lássuk akkor a különböző élelmiszereket és a beléjük rejtett mérgeket. Több káros anyagot eszünk meg a margarinok, mint a növényvédőszerek miatt. Évente akár 30 000 keringési eredetű idő előtti halált lehetne elkerülni, ha betiltanák Magyarországon az élelmiszeriparban gyártott transzsírokat, de van, akinek ez nem érdeke. Csak akaratra volna szükség, hogy az emberek normális vajat fogyasszanak. A földjeink jó minőségűek, megadnának nekünk mindent, amire szükségünk van. Szinte semmit sem kéne külföldről behozni. Megfelelő létszámú szarvasmarha állománnyal pedig biztosítani tudnánk az állandó tejmennyiséget, amiből vajat lehetne előállítani. Úgy, mint ahogy régen volt. Egyes források szerint só helyett sokszor a kálisót alkalmazzák az ételekben, amely tönkreteszi a sejtmembránokat, a szerveket, károsan hat az idegrendszerre, besűrűsödik tőle a vér, és szépen módszeresen teszi tönkre a fogyasztókat. Növelik a kálium bevitelét, míg közben csökkentik a nátriumét. Ezen hatások váltják ki például a lakosság fizikai legyengülését, ivartalanodását, vírusokkal és baktériumokkal fertőződését, allergiássá, idegbeteggé válását. És a vérbesűrűsödés miatt vesebeteggé, keringési és szívbeteggé, magas vérnyomásos beteggé, csontritkulásossá, rákossá válását. Kálisóval való műtrágyázás is ezen hatások létrehozásáért lett elindítva. Megoldás erre, ha az ember igazi sót, bányászott sót szerez be például, vagy amelyről biztosra tudja, hogy nem mérgezett káliummal. Más vélemények szerint pedig az ivóvízhálózatot és a fogkrémeket fluorral mérgezik. A szovjetek fluorozták az ivóvizet a szibériai haláltáborokban, hogy a mérgező anyaggal a foglyok agyát tompítsák, ezáltal jobban irányíthatták őket, mivel így jobban beletörődtek a rabszolgasorsba. Lehet velünk is ezért etetik. A túlzott fluor mennyiség rákossá tehet egészséges sejteket és zavart kelthet a közvetítő idegsejtek termelésében. A sejtek alapvető szerepet játszanak rohamok megakadályozásában, és így a vízbe oldott fluor növelheti a szélütés és az agykárosodás, rendszertelen lélegzés, magzatkárosodás, rákosodás esélyeit. A fogak számára bizonyos mértékben szükség van fluorra, de nagy tételben méreg. A patkánymérgekben például van, hogy nátriumfluoritot alkalmaznak. A fluorid azonban még leglelkesebb támogatói szerint is csak 12 éves korig van jó hatással. Ezen információkkal kapcsolatban az igazságot mindenki maga kutassa ki, de ilyen fogkrémek helyett megtartalmazzák a fluort, érdemesebb addig is fogmosásra használt fogporokat alkalmazni. Remélhetőleg azokban nincs fluor, valamint azok legalább hatékonyan megszüntetik a fogak sárgaságát, míg ezt a fogkrémeknél nem igazán lehet tapasztalni, akárhogy dörgöljük. Ivóvizeinket egyébként is több ezer vegyi anyag szennyezi, és ennek csak töredékét képes kiszűrni egy átlagos víztisztító. Szomorú pedig az, hogy hetente ellopnak annyi pénzt az országból, amennyiből már régen ki lehetett volna azokat a víztisztító berendezéseket építeni, amik megszűrnék és megtisztítanák a vizet annyira, hogy iható legyen. Ne valami klóros méregből legyen a leves a családi asztalon. Csapvíz helyett pedig érdemes beszerezni forrásvizet. Azt hihetnénk, hogy az ásványvizek milyen egészségesek, és a wellness fitness élet egyik sarokköve, mert aki azt issza, az maga lesz az egészség. Azonban a műanyag palackokból kioldódik a bisphenol A nevű műanyag komponens, egy ösztrogén hatású vegyület, ami az ásványvíz minőségét a hormontartalom szempontjából a szennyvízéhez hasonlóvá teszi.
A frankfurti kutatócsoport kísérleteivel azt is igazolták, hogy a környezeti hormonoknak legalább egy része műanyag csomagolásból származik, mivel kétszer annyi volt a PET palackos vizekben a hormonszint, mint az üveges ásványvizekben. Pár szó az aszpartámról. Szugeráld a tömegekbe reklámokkal, újságcikkekkel, filmekkel, hogy az ideális alak az izmos, fit, sőt gebe forma. Ijesztgesd őket az elhízással, a koleszterinnel és a szénhidrát rémével. Ha már mindent megtennének ilyettükben, hogy szépek és egészségesek maradjanak, na mit tegyél? Mérgezd őket egy cukorpótlóval, amitől azt hiszik, hogy majd soványak maradnak, aztán etesd meg velük a gyógyszereket, ami ha már elegendő pénzt költöttek el, majd előbb-utóbb végez velük. Cukormentes kólákba, cukorkákba, rágókba és édességekbe keverik. Megspékelve ezeket az élelmiszereket egy-két fajta eljelű adalékkal. Az aszpartám tönkreteszi az agyat, a látóideget, a központi idegrendszert és igen károsan hat minden szervre. Szívritmuszavart is okoz. Mivel a sok orvos nem ismeri fel, hogy az aszpartám méreg és nem élelmiszer kiegészítőszer, pácienseinknek olyan gyógyszereket adnak, melyek ezzel a szerrel kémiai reakcióba lépnek. Ezért léphet fel például halál a szívleállása miatt. Olyan ételeket és italokat kellene gyártani, amelyek 100%-osan természetes alapanyagokból készülnek, és nem mérgezik az embereket testileg, lelkileg, mivel a test egészsége a lélekre is visszahatást gyakorol. Kíváncsi leszek, hogy ki fogja majd tényleg az igazi ételeket kötelezően bevezetni nálunk, és nem csak álegészséges kajákkal mérgezik az emberek milliárdjait majd. Van az a finom fekete ital, amit kólának hívnak, és a menőség egyik státusz szimbóluma, hogy azt kell inni a gyors kajáldákban, meg az iskolákban, a folyosón, vagy akárhol. A kóla aktív hatóanyaga a foszforsav, melynek pH értéke 2,8. Egy vasszöget 4 nap alatt old fel. A foszforsav kioldja a csontokban lévő kálciumot, és hozzájárul a csontritkulás kialakulásához. Hogy mire is használható például a kóla? A kólaforgalmazók már 20 éve használják a teherautók motorterének tisztítására. Az USA több államában a balesetek után az úttesten maradt vért távolítják el vele. A kóla kiváló WC-kagyló-tisztító, önts bele egy dobozos kólát a kagylóba, és hagyd ezt a csodaszert egy órán át hatni, utána öblítsd le. A kagyló maradéktalanul tiszta lesz. Ha kenőanyagot akar eltávolítani a szövetből, öntsön bele a mosógépbe a mosószer mellé egy doboz kólát, és úgy futtassa le a programot. Kóla maradéktalanul eltávolítja a szélvédő szennyeződéseit is. Ezen kívül függőséget is okoz, volt akinek éjszakánként fel kellett kelni, mert a szervezet olyan szinten hozzászokott az üdítőhöz, hogy nem bírt meg lenni nélküle, még addig sem, amíg aludt az illető, ez aztán az üdítő. Kólát egy bizonyos kólaesszenciából gyártják, amely szigorúan titkos alapanyagokat tartalmaz, és azt egy központban készítik. Ezt az alapanyagot küldik szét a többi gyárnak, ahol vízzel hígítják fel. Volt, hogy ez az eszencia kiömlött az egyik munkás lábára, és lemarta róla a gumicsizmát. Kapott egy nagyobb összeget, hogy hallgasson, de valahogy nem sikerült neki, mert ez a hír szétterjedt a világban. Igyatok inkább tisztított vizet vagy forrásvizet, vagy saját készítésű gyümölcslevet. Olyat, amely hazai gyümölcsökből készült, és nem valami távol-keleti országban szedték le még zölden, és különböző gázokkal és fegyszerekkel érlelték be. Másik kérdéses táplálékunk még a cukor. A múlt század elején az emberek éves cukorfogyasztása 1-2 kg volt. Napjainkban megtaláljuk a cukrot az üdítőkben, édességekben, különböző ételekben, szinte mindenhol. Ez azért veszélyes, mert a túlzott cukorfogyasztás felborítja a test egészséges pH értékét és elsavasítja azt. Ennek következményeként az emberi testben sokkal hamarabb alakulnak ki különböző betegségek, és ez is okozója többek között a sok betegség meglétének a lakosság körében. Már Paracelsus is a test túlsavasodását minden betegség legfőbb okozójának tartotta. Léteznek jó helyettesítő anyagok a cukor kiváltására, mint például a méz, amely nagyon sok betegség gyógyítására alkalmaz. Friss égési sérülésekre, álmatlanságra, hiperaktivitásra, ordugulásra, torokfájásra, izületi gyulladásra, migrénre jó. Érdekes tény, hogy a méhészek között fordul el a legkevesebb rákos és izületi gyulladásos megbetegedés, összeszakma közül az egész világon. A rendszeres mézfogyasztók pedig a leghosszabb életű emberek közé tartoznak. A mézzel készült sütemények tovább elállnak, mint a cukorral készültek, mivel a méz baktériumölő hatással bír. Természetesen az ország meg tudná termelni a szükséges mézmennyiséget magának, és így ezen a téren is önellátóvá tudna válni, és nem kellene külföldi meghamisított cukorból készült mézeket behozni hozzánk, valamint egészségesebbek is lennének az emberek, mert a mézben nagyon sok olyan anyag megtalálható, amely a szervezetet erősebbé, egészségesebbé teszi. A lisztekbe is mindenféle adalékanyagot tesznek, valamint a szupermarketekben készülő kenyerek és péksütemények sokszor már nem is a lisztet tartalmazzák alapanyagként. Az ott dolgozó pékek azt mondják, hogy valami fehér por, de köze nincs a liszthez.
Külföldön cégek már arra szakosodtak, hogy hogyan tudnak a hulladékként megmaradt madártollakból, csirketollakból kenyeret készíteni, hogy biztos ne vesszen semmi kárba, és még abból is pénzt lehessen előállítani. Ezen probléma megoldására a tönköly búzánk újbóli termesztése tökéletesen megfelelne. Sokkal nagyobb a fehérje tartalma, mint a többi búzafélének, sokkal egészségesebb, valamint az őseink is ezt tették. Így nem levegővel meg vegyszerekkel felfújt hamisított kenyereket kellene ennünk, amik még az egészségre is károsan hatnak hosszú távon. Valamint a tönkölyi búza újbóli termesztése a magyar mezőgazdaságot is fellendíteni, mivel a nyugaton nagyon nagy rá a kereslet. El lehet gondolkozni azon, hogy vajon még miért nem ezt termesztjük a kiváló minőségű földjeinken. Tudjátok, van az, hogy bementek egy gyors étterembe hamburgerezni, és már alig várjátok, hogy beleharapassatok a sajtburgerbe, hogy érezzétek azt az ízt, hogy szétárad a szátokban, hogy megkappassátok azt a hatalmas ízélményt, amit ezek az ételek nyújtanak. Na ez a hatás pontosan azért jön létre, mert az ilyen műanyag ételekbe különböző ízfokozókat, vegyszereket raknak, amire rászokva az emberek mindig kívánni fogják a termékeiket, és így biztosítva lesz az állandó vásárló réteg. Ilyen például a nátriumglutamát, melynek több mellékhatása is ismert. Volt egy ember, aki elhatározta, hogy 1 hónapon keresztül csak ilyen kaját fog enni. 3 hét után szólt neki az orvosa, hogy hagyja abba, mert több belső szerve kezdi felmondani a szolgálatot. Ez alatt az 1 hónap alatt a férfi látványosan meghízott, és a vége felé már elhányta magát az ilyen ételektől, mert a szervezete így figyelmeztette, hogy túl sok mérget evett meg velük. Egy városi legenda szerint pedig volt, aki egy ilyen hamburger 13 éven keresztül tartogatott a polcán, és nem romlott meg. A szaga a második nap után elment, a teteje megszáradt, és úgy nézett ki, mint valami műanyag tárgy, azonban több év után sem jelentek meg rajta romlásra, penészedésre utaló jelek. Valószínűleg a tömérdek mennyiségi tartósító adalék miatt. I am loving it, mi? Úgyhogy fel kell zárkoznunk a nagy nyugathoz, egyetek még egy kis chipset, öblítsétek le egy kis kólával, aztán majd gyönyörködhettek a háromfejű nokákban, amint megemésztenek egy nylon zacskót. Akik a papi-mami szemefényei lesznek, csak már nem lesz nekik szemük, mert a sok vegyszertől nem tudott nekik normálisan kifejlődni az a rész. Észak-Amerikában van egy egész indián törzs, akiket teljesen rászoktattak az ilyen kajákra, úgy, mint régen a tüzes vízre. Ezen embercsoport tagjainak több mint 90%-a cukorbetegséggel, elhízással és különböző problémákkal küzd. Az indián törzs főnök egy Magyarországon élő gyógyfős embert keresett meg, hogy elkérje tőle a cukorbetegség meggyógyítására alkalmas teakebrék receptjét. Az embereket csak rá kéne szoktatni arra a tévéken és a médiumokon keresztül, hogy a haszontalan ízesített teák helyett, amik tele vannak aromákkal, színezékekkel, vegyszerekkel, azok helyett igyanak olyan teafajtákat mézzel, amelyek általános gyógynövényeket tartalmaznak. Ilyen teafajtákat itt nálunk is könnyedén meg lehetne termelni, mert csak pár szaktudással rendelkező munkáskész kellene, meg egy kisebb földterület. Így az egész országot el lehetne látni különböző fajtájú gyógyteákkal, amelyeknek a hatása elképesztő lenne, mivel ezek nagyon sok hasznos anyagot és egészséget biztosítanának a lakosságnak. Az emberek jóval tovább élnének, sokkal egészségesebbek lennének, kevesebbet szenvednének, pótlódnának a szükséges ásványi és egyéb anyagok. Azonban nincs, aki ezt megcsinálja, mert akkor a gyógyszergyárak forgalma drasztikusan visszaesne. Ez pedig valakiknek nem érdeke. Teákat különböző gyümölcsökkel lehetne ízesíteni, és hetente 1-2 ilyen tea, és az emberek életere is sokkal jobb lenne. Így áll gyógyteákat, például kamillát, hársfateát, körömvirágteát, csalánteát. 3 hétig lehet folyamatosan inni egy teafajtát, mert utána már nem vált ki kellő hatást a szervezetben. Akkor 3 hétig egy másikra kell átváltani, és mikor újból eltelt az idő, akkor lehet ismét az első teára visszatérni. Valamint az egészségtelen táplálék miatt az emberek hamarabb betegszenek meg öregkorukban, így a gyógyszeripar is szakíthat egy kisebb összeget az emberek nyomorából. A gyógyszeripar is az emberek meggyógyításáért azon munkálkodik, hogy elnyújtsák a betegségeiket és a szenvedéseiket, mert minél tovább veszi valaki a csodaszereket tőlük, annál több pénzt fog náluk hagyni. Úgy szokott sokszor lenni ezekkel a szerekkel, hogy felírnak egyet a betegségre, és még mellé 3-4-et, hogy az első által kiváltott mellékhatásokat elnyomják. A különböző megfázásokra, influenzára ajánlott instantporok paracetamol tartalmaznak, melyek szintén károssá válnak nagy mennyiségben a szervezetre. Azt magyarázzák be nekünk, hogy nem gyógyítható a cukorbetegség, a rák és még sok más szörnyű por. Azonban az igazság az, hogy ezek a betegségek réges-régen gyógyíthatóak, csak nem hozták nyilvánosságra ezeket a gyógymódokat bizonyos érdekkörök tervezett népírtása miatt. A gőték lábát, ha levágják, az automatikusan visszanő. Megfigyelték, hogy milyen folyamat játszódik le ekkor, és ezt mesterségesen létrehozták olyan embereknél is, akik elveszítették valamelyik végtagjukat. Ezeknek a személyeknek pedig szépen visszanőttek a kezeik és a lábaik.
Érdekes, hogy ezeket a kutatási eredményeket is elhallgatják. Ugyan miért? Sajnos napjainkban a gyógyítás nem hivatássá vált, hanem megélhetési forrássá, csak úgy, mint például a tanári állás. Természetesen tisztelt a kivételeknek. Az orvoslásra is egyre jellemzőbb a csőlátás, és a természetes módszereket teljesen megtagadják.